Meg kell melegítenem a kaját, meg kell melegítenem a kaját, mert szegénynek nem éghet oda mi. Persze, mi a sarat ettük kiskorodban, de meg ha picikét túl meleg lesz a tej, mert nem jó. Srácok, emlékeztek meg, hogy egy pár napja nagyon büszke apuka lettem. Igen, itt van sajt, 32 junior a propelleres sapkájában, mint egy igazi fogy... Ja. Szóval itt van Sajt 32 Junior a nagyon-nagyon király sapkája, olyan kis cuki-muki, és segítenem kell homokvárat építeni. Persze, elég volt ennyi homokozás, most nyár van, meleg van, ilyenkor nem szabad homokozni, hát fölfor szegénynek az agyvizet, komolyan mondom, nem hiszem el. Itt vagyunk a trambolint, állokkolni fogjuk ezután, és ugrálni fog, segítenem kell a gyereknek ugrálni. Hú, hala, most lehetnék nagytról azt eltörni az összes lábán. Mit csinálsz? Mit csinálsz, Sajt Junior véletlen belléesen? Bocsánat, bocsánat, fújt a szél, nem direkt volt, fújt a szél, nem tettek róla. Jó, most segítek neki, boing, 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 gyönyörű ez a játék, gyönyörű, Sajt Junior, milyen kedves és milyen szépen ugrál. Ez az egy feladat, srácok, amiben nagyon-nagyon beleteszem, anyait, apait beleteszem, motoros csinálok a gyerekbe, egy igazi nagymenő motoros lesz idősebb korában, most még csak biciklizit tanítom, de pár nap múlva már felül akkor is a Chris Cross motorjárát, komolyan mondom. De itt is van, szépen átgázolok minden, és ijjáj, elütötte az autó. Hát, nincs több már rá gond. De hogy csak viccelek. Hallgassatok, olyan hangja van ennek a pályának, mint a parázson járna a gyerek. Teljesítettem, és az édes azt, a ilyen felesége van, hát ez tök jó, figyeljétek már, teljesítettem végre a feladatot, és most kinyújjuk és hintázhatik-e, uram, vagy ez az első részben is volt, figyeljétek már, most meg úgy belökni, mint az állt a gyereket, de hát eddig ez elég amatőr szint, hát nem bírom lökni, hát mi van veled, kovább, ilyen gyengúz vagy, de az lesz az, tökéletes, jó, visszafelé, megint, jó, még mindig nem sikerült megpörgetni, megint, jó, nevet, nagyon örül neki, figyeljétek, megint, nagyon-nagyon ki... Bezártam a játékon. Yeah, és sikerült! Juhuuu! De jó szórakozott a gyerekünk, ennek annyira örülök, srácok! Kórházba került. Ne szórakozom, hogy kórházba került, ezt nem hiszem el. Nem hiszem, hogy mi ez te? Ja, be kell állítani a székét a... Aha, biztos. Ja, hogy be kell állítanom, hogy olyan legyen, mint amilyen a képen. Figyeljetek már, magasra emelem, nem tudom, hogy melyik az a szint, ahol jónak kell lennie. Itt, nem tudom, hogy ez mi értelme, de fölemelem ezt a szélét is, aztán beállítottam az ágyát. Ilyen szobánk van otthon. Aj, mesztelenkedések vannak, srácok, mesztelenkedések vannak, hát ilyet nem mutatok videóban, gyorsan eltakarjuk. Hát a gyerekünk, azt képzeltek el, 70 centis. Azt, igen, te megnőtt. Álljunk csak egy pillanatot, a 32-es szinten született másik gyerekünk, hiszen most kell nevezni. Srácok, hát nem is mondtam, újabb gyermeken született, hogy hívjuk? Hogy hívjuk? William, Amelia, Lilolu Lolu. Lilolu Lolu. Mindenféleképpen Lilolu Lolu lesz a gyerekem. Gyönyörű, srácok, remélem, hogy gratuláltuk nekem a kommentek között, hogy Lilolu Lulu lett az újabb gyerekem. Szomorú leszek, hogyha nem gratuláltuk így az újabb apaságomnak azért. Remélem szóltok, hogy nem is tudtam úgy, hogy születni fog a következő gyerekem, de annyi baj legyen, most igazádiból kaptam egy travel bag-et. Neki is be kell de kíváncsi ezek, hogy mit fog szólni a tesójához. Azt a fele bele mindveri, erre megy el a fizetés, hát komolyan mondom, erre megy el a fizetés a kajára. Na jó van, összerázom, gyorsan, az kész van, ez meg kell melegítenem a kaját, meg kell melegítenem a kaját, mert szegénynek nem éghet oda mi. Persze, mi a sarat ettük kiskorodban, de meg ha picikét túl meleg lesz a tej, mert nem jó. Uram, atyám, ilyen kényes gyerekeket hoztunk világra. Ajaj. Én nem akarok rasszista lenni, de... Biztos, hogy én vagyok az apja? Így á, azt figyeljétek, az egészet megiszi, hát komolyan mondom, a 6 liter lecsúszik neki egy evésre. Na ezért mondom, hogy erre vagy az egész fizetésem, etetni a két gyereket, hát ki vagyok teljesen vele. Ah, most hát tudom, hogy én vagyok az apja, tök jó. Hoho! Hoppá, srácok! Hát úgy, nem is egy az anyja a két gyerekemnek, itt a megoldás. Hát tudjátok, hogy van ez, srácok? Tudjátok, hogy van ez inkább kettő, mint egy? Na mindegy, végül most büfisztetem talán a gyereket. Azt a vagy, ha tarkon csaptosom. Nem már, így nem fognak találkozni a gyerekem, bakker, hiszen két külön családból van. Nem hiszem el. Pedig akartam, hogy Jancsika találkozzon Lilu Luluval, vagy hogy hívják? Vagyis Sajt Junior Lilu Luluval.
Nem hiszem el, halljátok, altatjuk a gyereket, az 10 év van, ég az összes villany. Hát nem hallottál, úgy tűnik a feleségem nem hallott itt a nagy rezsicsökkentésekre. Hát nem szabad égni a villanynak este, hát az áramot fogyasztunk. Uram, atyám, ki vagyok ettől. Világos, mint hogy a nappal lenne. Hogy spóroljon így az ember? Aranyos valaki, de aranyos. Figyeljtek már, kúszunk ide, oda tesszunk ki. Ez a legborzasztóbb szint, amikor meg kell tanítani járni a gyerekkel. Hát komolyan mondom, srácok, nem bírom ezt megcsinálni. Olyan bénán működik ebben a játékban. Lépkedjél, komám, lépkedjél. Az lesz, hogy de aranyos a nevet már, figyeljtek. De két szoki muki. De Sajt Junior úgy hiányzik, már nem talál. Köszönjük vele mióta. Jó, Louis is jó, őt is szeretett természetesen, de Sajt Junior mégis az első szülött gyermekem. Hol lehet most Sajt Junior? Mit kell kitenni? A tejet? Akkor se azt fogom, én azt teszem ki, hogy sajt. Milk, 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 kéne 4 darab, és milk, készen is vagyunk, kész az illa. Most jöttem rá, srácok, egy dologra, hogy amióta megvan ez a játék, én a baby roomba konkrétan nem vettem szinte semmit, és van 12 000, de a fenéke 121 000 pénzem. Uram, atyám, figyeljetek, az egész szobát ki tudjuk fullozni, 121 000 pénzem van, hát ettől fullosabb gyerekszobája nem lesz senkinek, mindent megvettem, és még mindig van 58 000 forintom. Uram, atyám, ki ez a gazdag gyerek? Az a baj, hogy nem Sajt Junior szobájába vettem mindezt. Szabad kivételezni, nem szabad, srácok, kivételezni. Beleszólult az orrába a toj, a játék. Hát ezt nem hiszem, ezt nem hiszem el. Mit csináltál, Leo Lulu? Azta a 4 méteres kígyó az orrába. Ezzel a gyönyörű feladattal zárnám, srácok, a mai videót. Ki kell szívni az orrából a levet. Nagyon gyönyörű, olyan szép feladat, csak úgy szépen zöldül, tudjuk azt, hogy jól csináljuk. Gyönyörű volt, srácok, gyönyörű volt. Jó, meg a végén egy lázmérés, az nagyon fontos. Tudjátok, az egészségi állapotát kell. Hűha, egész magas a vérnyomása. Azt a megint lázas, ő is 97 fokos, nem hiszem el. Hát Sajt Junior is 97 fokos, hát ez a családom. Hogy mondjam ezt szépen. Magas hőmérséklettel rendelkező egyének tartoznak a mi familiánkba. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, srácok, itt voltatok. Hogyha tetszett ez a videó, akkor légy szíves, nyomjatok egy hatalmas egy lájkot, és a következőben találkozunk, ugye összegyűlik az 1000 lájk, akkor megpróbálom, hogy találkozom Sajt Junior és Liu Lulululululu, sajnos a mai videóban ez nem sikerült, hiszen hát most jöttünk haza a karázba, most kellett egy kis beszoktatás az otthoni környezetbe. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Hogyha tetszett, like, comment, subscribe, stb. Mindent tudjátok, hogy hogyan lesz, hogy a nagy piros gombot megnyomjátok. Egyből menő sajtok lesznek, legyetek jók, császtok!